Most pedig a mi születésnapunk lesz. Now it will be our birthday, the mission's birthday, the Hungarian mission's birthday. Hallelujah, happy birthday to you. Hallelujah. Nem lesz torta. There'll be no cake. Sorry. De most megkérem János barátomat. But I asked my friend János. János és Szilvi a feleségével az elsők között lett kurzusvezető. János and his wife Sylvie were among those who became group leaders. És őt kértük meg, hogy egy kis bemutatót tartson, egy kis beszédet tartson erről. Ez az ünnepi alkalommal. We asked him to prepare this little talk about the mission for today. Mindannyian tudjuk, hogy Mike és Marilyn Phillipsnek köszönhetően 1983-ban indult útjára az Amerikai Egyesült Államokban a nemzetközi házas misszió. As we all know, the International Marriage Mission was launched in 1983, founded by Mike and Marilyn Phillips in the USA. Munkájuk során új és új országokba jutott el a 2 egyenlő 1 szolgálata. Through their work, the 2 equal 1 ministry reached more and more countries. Házasságuk csodálatos megmeneküléséről az Elsősegély című kiadványban olvashatunk. The miraculous restoration of their marriage is detailed in the booklet titled First Aid. Bizonyságtételük, kapcsolatuk csodálatos megújulása milliókra hatással van a mai napig. Their testimony and the incredible renewal of their relationship continue to impact millions to this day. Istentől kapott víziójuk szerte a világon házaspárok milliói válnak hatására világító toronyá, és a békesség erőműveiként élik meg a Biblia szövetség látását és az egytes kapcsolatot. According to the vision they received from God, billions of married couples around the world are becoming lighthouses and powerhouses of peace, living out the covenant vision of the Bible and the one flesh relationship. Ezzel komoly hatást gyakorolnak a világra, hiszen az evangélium ereje megérinti a környezetükben lévő embereket, mindazokat, akik látják az Isten igéjén megújult házasságokat. In doing so, they powerfully influence the world around them, as the power of the gospel can touch those who witness their marriage. Másik nagyon fontos értéke ennek a missziónak, hogy felekezetközi szinten képes működni, így bármelyik egyházban, helyi gyülekezetben lehetnek olyan házaspárok, akik saját közösségükben, városukban más érdeklődőknek tarthatnak tanfolyamokat. Another great strength of this mission is that it's able to operate on an interdenominational level. This allows couples in any denomination or local church to lead courses for other interested couples within their own community and city. Magyarországra 1999-ben jutott el a misszió a Mahanaim gyülekezetbe, ahol felkérték Erdei Szilviát a házas kurzus fordítására. The mission reached Hungary in 1999 through the Mahanaim Church, where Silvia Erdei was requested to translate the Married for Life manual. Még ebben az évben a Bakövei házaspár Kendall és Julie Magyarországon tartottak egy házas kurzus vezetőképzést. In the same year, Kendall and Judy Bakövei made marriage course leadership training in Hungary. Ezt követően indultak el a tanfolyamok a budapesti Mahanaim és az Agapé gyülekezetekben. Following this, marriage courses were launched in the Mahanaim and Agapé churches in Budapest. Akkor a magyarországi vezetést Körös Tibor és Erika vállalta fel. That time, the Hungarian leadership was taken on by Tibor and Erika Körös. 2001. szeptemberében megszerveztek egy vezetőképzést. They organized a leadership training in September 2001. Ezen a képzésen 25 házaspár vett részt. 25 couples participated in this training. A képzés végén Gil József és Fatima lettek az országos koordinátori szerepre felkérve. At the end of it, József and Fatima Gil took over the national coordination.
A megkezdett szolgálatot 3 házaspár, a Gill, a Muzslai és a Kovács házaspár vitte tovább. The ministry that had begun was then carried forward by the Gill, the Muzslai and the Kovács couples. 2010. januárjában az új európai vezetők, Roy és Léni Hitchman felkérték Muzslai Gábort és Etelkát, hogy vállalják az országos vezetést Magyarországon és a határon túli magyarság között. In January 2010, the new European leaders, Roy and Leni Hitchman, invited Gábor and Etelka Muzslai to take on the national leadership of the Two Equal One ministry in Hungary and among Hungarian communities beyond the country's borders. Ez az év számos fontos előrelépést hozott, fordulópontnak számít. This year brought several other key milestones in the life of Two Equal One Hungary. Márciusban a Hitchman házaspár kérésére a 2 egyenlő 1 házas misszió alapítványi formát öltött Magyarországon. In March, at the request of the Hitchmans, the Two Equal One ministry was formally established as a foundation in Hungary. Áprilisban az első információs alkalom a budapesti élőigény gyülekezetében volt, ahova számos eltérő gyülekezetből, felekezetből jöttek érdeklődők. In April, the first information meeting took place at the church Élőige, Living Word in Budapest, where many interested couples from various denominations attended. Májusban vezetőképzés történt a házas kurzus terén, és mintegy 20 érdeklődő házaspár vett ezen a képzésen részt. Ezek közül többen mai napig aktív szolgálók a misszióban. In May, a marriage course leadership training was held for about 20 couples interested. Several participants from this training are still actively serving in the mission today. Ezt az első hétvégét további képzések követték a mai napig az ország több pontján. That first weekend was followed and continues to be followed by further trainings across different parts of the country. 2010-ben Pál Zsuzsanna lefordította a szüléknek szóló tanfolyam kézikönyvét. Also in 2010, Zsuzsanna Pál translated the Parents Course Manual titled Parents for Life. Az első szülőknek szóló kurzus még ebben az évben meg is történt. So the first parent course was also held later the same year. A kurzusvezetők 2010 óta rendszeresen, évi 2 alkalommal továbbképző tréningen vesznek részt. Since 2010, course leaders have regularly participated in leadership trainings twice a year. Hála annak, hogy Gábor és Etelka lelkipásztori szívvel rendelkeznek. Thanks to the pastor's heart of Gábor and Eta. Ezek a tréningek igazi táplálékként szolgálnak számunkra. So these trainings are real spiritual food for all of us. Mindig imádkoznak Istenhez, hogy Isten mit akar most üzenni ennek a csapatnak. So they keep asking the Lord about what is the Lord trying to say to this leadership, the course leaders. A kapott ige alapján tanítást adnak nekünk. And based on the scripture that they receive, they are teaching us. És bevonják tanúságtételekkel a misszió több tagját is. And they are involving several members of the mission as we give our testimonies. Ahogy a csapatunk bővült, és Gáborék vezetőségbe társakat hívtak, a vezetőség együtt imádkozik mindig a féléves tematikáért, igéért, hogy miről szóljon. So as the ministry was growing and a national leadership was put up, and the leadership always prays together for the quarter year what kind of theme the Lord is putting on our heart. A feleségemmel együtt mindig nagyon várjuk ezeket az összejöveteleket, mert számunkra mindig a feltöltődésnek a lehetősége, és azt látom, hogy a többi testvér számára is ez. Me and my wife are always
are always looking forward to these meetings because it really fills me up spiritually, and the same happens in the lives of the other course leaders. Ezeknek az alkalmaknak a közösséggyakorlás és a szakmai továbbképzés a célja. So the purpose of these meetings is to train us professionally and to give spiritual food as well. További lehetőség az országos csapatépítésre és az együttmunkálkodás elősegítésére a havi egy online ima alkalom, imatűz. And another way of building our relationship is that every month we get together online to pray together with all the course leaders. Továbbá a kiscsoportos találkozók, amelyek akár szintén online vannak, szintén a személyes kapcsolódást erősítik, és hát rengeteg csodás gyógyulásról tudunk beszámolni ezek közül. And we even have small groups, and even on these small groups we can experience lots of healings and miracles that happen. 2011-ben a jegyeseknek szóló kézikönyvet Bartos Bea fordította le. In 2011, the premarital course manual titled One for Life was translated by Bea Bartos. Annak a körülménynek köszönhetően, hogy a Magyarország jelenlegi határain túl a szomszédos országokban sok magyar él, Isten ezt fel tudja használni a misszió javára. As there are many Hungarian people beyond the borders of Hungary, the Lord can actually use this for the forwarding the mission. A szerbiai Vajdaságban 2011. novemberében elkezdődött a szolgálat egy szabadkai vezetőképzéssel. In November 2011, the ministry also began in Vojvodina, Serbia, with a leadership training in Subotica. Majd több városban is tartottak vezetőképzést. Courses were then started in several other cities. Jelenleg a muzsalai házaspár szeretné átadni az országos vezetést Szerbiában. Ennek érdekében 2025-ben ismét egy képzést tartottak. Currently, the Muzslai couple is preparing to hand over national leadership in Serbia. To support this transition, another training was held in 2025. 2012-13-ban Szőnyi Lídia lefordította a spanyolból a Berrios házaspár által írt Intim hétvége anyagát. In 2012 and 2013, Lydia Szőnyi translated the Intimacy Weekend material prepared by the Barrios from Spanish. Ezt az alapot a muzsalai házaspár tovább bővítette, és így született meg az Intim hétvége kurzus alapanyaga, melyet Lengyelországban hagyott jóvá az akkori európai vezetőcsapat. With additional contributions from the Muzslai couple, the full Intimacy Weekend course material was completed and later approved by the European Leadership Team in Poland. 2013-tól elkezdődtek az intim hétvégék Magyarországon. In 2013, Intimacy Weekends, now known as Deepening Love Weekend, also began in Hungary. Az, hogy ez milyen hatalmas áldás, több olyan házaspár jött el ezekre, akik már hosszú éve gyermekre vártak, és többen gyermekáldással távoztak az intim hétvégékről. So one of the blessings of this that many couples come who were trying to have babies and couldn't have babies before, and then they went home and it turned out that they got pregnant and they got babies. A kurzuskönyvek tördelését, design munkáját és a misszió összes iratanyagát Révész Márta áldozatos, önzetlen munkájának köszönjük. The layout of the course books, the design work, and all the missions documents are to be owed to the dedicated and selfless work of Márta Révész. 2013. augusztusában Romániában, Erdélyben is megjelenhetett a Kettő egyenlő egy házas misszió Székelyudvarhelyen. In August 2013, the two
Two Equal One Ministry was launched in Transylvania, Romania, in Székelyudvarhely. Külön öröm, hogy azóta Romániában már nem csak magyarul, de románul is elindultak a kurzusok az ország több pontján, és 2024-től fokozatosan át tudja adni a muzslai házaspár az országos vezetést a román ajkúak felé Ferenc Izsáknak és Korinának, a magyar ajkúak felé pedig Buzle Péternek és Júliának. In various regions of the It's special joy that since then courses have started not only in Hungarian but also in Romanian in various regions of the country. As of 2024, the Muzslai couple has been gradually handing over national leadership to Izsák and Korina Ferenc for the Romanian-speaking communities and to Péter and Julia Buzle for the Hungarian-speaking ones. 2013. decemberében Ukrajnában, Kárpátalján is elkezdte működését a 2:1 házas misszió. In December 2013, Two Equal One also began operating in Transcarpathia, Ukraine. Sajnos a háborús helyzet miatt a férfiak többségének el kellett hagynia az országot, és az életkörülmények mindenki számára nehézzé váltak. Unfortunately, due to the ongoing war, most Hungarian men were forced to leave the country, and living conditions became extremely difficult for everyone. Emiatt a munka jelenleg áll. Reményünk szerint a háború után újra elindulhat majd a missziós munka ott, a magyarok, az ukránok és az oroszok felé egyaránt. As a result, the ministry is currently on hold, but there is hope that after the war, the work can resume, serving Hungarians, Ukrainians, and Russians alike. A magyar csapat tagjai rendszeresen részt vesznek, sokszor előadóként is, különböző nemzetközi 2:1 online, illetve személyes konferenciákon. Members of the Hungarian Two Equal One team regularly participate and often as speakers in various international Two Equal One conferences, both online and in person. 2014-ben Magyarország adott otthont a 2 évente megrendezendő európai konferenciának. In 2014, Hungary had the honor to host the biennial European Two Equal One conference. Ennek köszönhető örömmel látunk már ismerős arcokat itt közöttetek. So because of that, we know a lot of your faces. 2017-ben személyes találkozó is megvalósulhatott a Philips házaspárral Denverben egy világkonferencián a magyar vezetők részéről. In 2017, a global international conference took place in Denver, Colorado, where also Hungarian participants had the opportunity to meet the Philips couple. 2019, majd 2022 nyarán egy különös kezdeményezéssel próbáltuk felhívni a figyelmet a házasság értékeire. In the summer of 2019 and 2022, the ministry organized a 5-day-long family walking pilgrimage around Lake Balaton. Balaton az egész családért néven mintegy 100 kilométeres többnapos családi gyalogtúrát hajtottunk végre. Nagyon sok ember figyelme fordult felénk, vadmotorosok szeriden érdeklődtek, hogy mi is ez. So it was called Balaton for the whole family. This nearly 100 kilometer journey aimed to raise awareness about the value of marriage and parenting, and some kind of motorbike riders, some very wild people are actually interested in what we are doing here. Jó sajtó visszhangja is volt ennek mindkét évben. And even the press got involved, and they wrote some very good articles about us. 2019 óta a Muzslai házaspár tagja az európai vezetői csapatnak, amely havonta tart ima alkalmat. Since 2019, the Muzslai couple has been part of the European leadership team, which holds monthly online prayer meetings. 2025 márciusában Hollandiában is elkezdődött a 2:1 szolgálata az ottani magyarok között
In March 2025, the Two Equal One ministry also began among the Hungarian community in the Netherlands, starting with an information evening in Rotterdam. Az ott élő becő házaspár révén előbb egy információs alkalom volt, majd pedig Tamással és Judittal a muzslai házaspár Rotterdamban kurzust is tartott. So this was held by the Muzslai couple together with Tamás and Judith Bető, a Hungarian couple living there. Jelenleg Magyarországon 32, Erdélyben pedig 9 házaspár szolgál a különböző kurzusokon. Currently, there are 32 couples serving in Hungary and 9 in Transylvania, Romania, holding various courses. Az ő önzetlen munkájuk nélkül nem tudna létezni és fejlődni a 2:1 misszió Magyarországon és a határon túl. Without their dedication and selfless contribution, the Two Equal One mission could neither exist nor grow. A 25 év alatt 1000-nél is több házaspár vett részt különböző 2:1 tanfolyamokon és rendezvényeken. Over the past 25 years, more than 1,000 couples have participated in various Two Equal One courses and events. Végtelenül hálásak vagyunk, hogy Isten a szolgálat alapítőnek látását a magyar nyelvterületen is megvalósítja. We are deeply grateful that God is fulfilling the vision of the ministry's founders within the Hungarian-speaking world. Legyen ezért az Úré az egyedüli dicsőség. To him alone be the glory. Köszönetet mondunk mindazoknak, akiknek a neve elhangzott, és azoknak is, akiket nem tudtunk itt név szerint megemlíteni. We would like to express our gratitude to all those whose names have just been mentioned, as well as to those who couldn't name individually here, including every member of the team in Hungary and beyond our borders. Így a Magyarország és a határon túli csapat minden tagjának. Továbbá azoknak a lelkipásztoroknak, akik itt és határon túl támogatják a házas misszió szolgálatát, és azoknak is nagy köszönet, akik névtelenül a háttérben imádkoznak, és azoknak is, akik anyagilag támogatják a misszió szolgálatát. We are also deeply thankful to the pastors, both here and abroad, who support the ministry of Two Equal One, to those who pray faithfully in the background without recognition, and to those who contribute financially to the work of Two Equal One. Minden dicsőség Istené, aki meghívott arra, hogy hirdessük az evangéliumot, a szövetség, az egytest üzenetét. All glory belongs to God, who has called us to proclaim the gospel, the message of covenant and of one flesh. Hisszük, hogy egyre több házaspár fog tündökölni világító toronyként hazánkban, a szomszédos országokban, Európában és az egész világon, szerte a 2:1 házas misszió áldásos működésének is köszönhetően. We believe that more and more couples will shine as lighthouses in our nation, in neighboring countries, in Europe and across the whole world, thanks also to the faithful ministry of the Two Equal One marriage mission. Imádkozunk és dolgozunk azért, hogy megvalósulhasson Marilyn és Mike Istentől kapott látása. So we pray and we work for Mike and Marilyn's visions to take shape and happen. Köszönjük a figyelmet. Thank you for your attention. Hallelujah.